Szia Réka! Hello, hello! Mi újság? Olyan rég láttalak. Ki adott rá engedélyt, hogy ide ülj? Engedélyt? Ez a Szabadság szigete, Réka. Igen, de nem most, és nem neked. Jaj, ne legyél már ilyen. Olyan szép időnk van. És olyan szép a hajad. Igen? Igen, és láttam, hogy a körmödet is megcsináltattad. De jól néz ki. Honnan tanultad ezt a béna szöveget? Jaj, ez nem betanult szöveg, egyszerűen csak dicsérlek. Igen? Na, Léci, addig nem tudhatod, hogy valami rossz, amíg ki nem próbáltad. Véletlen nem a Bende tanította neked? Csak ő tud ilyen bénákat. Hát, nem azt mondom, hogy nem Bende tanításai alapján próbálok most tőled randit kérni, de hát ha bejön. Hát végül is neki bejött. Hát nem jön be. Nem? Akkor csak adnom kell magamat, és az talán bejön. Na, add magadat egy paddal arrébb, jó? Nem tudunk dűlőre jutni, ugye? Figyelj, elegem van ebből. 3-ig számolok, ha addig nem tűnsz el. Jó, 1, 2, Jó, megyek. 3. Megyek.